Lúzika első alma vacsorája. Na, finom? Ez a... Jaj, de finom. Annyira ne szóljál neki nagyon, mert akkor a te telefonodat figyeli, tudod. Aha. Csak nem kifele kell tolni a nyelvedet, mint amikor... Hát majd rájön. Van, hanem befele. A. Megy az azért, nyelegeti. Nőd meg, hogy őzzük neki. Hoztam néz. Kicsit durván szólja. Hoztam? Na? Na, le kell nyelni. Nem sok marad itt a vezőkény. Mondjuk a keze is tiszta alma. Dorog, vagy így? De ízlik neki, úgy veszem észre. Kicsit savanyú. Vagy hogy? Ez a golden alma? Igen, az sem el. Hát az édes, az nem hiszem, hogy savanyú. Na, megvan oldva a felvétel. De figyelj, nézd meg, már egy kanál van csak itt. Látod? Azért valahol ez eltűnik. Én is itt vagyok. Úgy leginkább a kezünkre. Ott tanni. Szerintem furcsa, hogy nem meleget nyellen. Nem? Hát, Az anyateje teljesen meleg. 35-40 fokos. Ugye? hát testhőmérsékletű, nem Igen. 40 fokos, bebaszna a 40 fokos lenne. Ott az ujjad, az alma. Most már mindenhol ott van. Nem baj. Ott a néz. De ügyes vagy. Te vagy ügyes vagy. Úgy szeretem ezt a csemegeuborkát. Azt mondják, hogy egyáltalán nem kell ilyen almalével kezdeni, meg ilyen hülyeségekkel. Nem, vagy egyből mármint a Bettina mondta, hogy Aha. mivel, hogy ő rendesen issza az anyatejet, tehát, hogy sok anyatejet eszik. Úgy te finom? Kicsit fintorogsz még hozzá? Nézd meg, Bálint, ez mindjárt elfogy. Akkor ennyi talán elég is, nem? Hát egyenlőre lehet, hogy elég. Fagyós. Hoppá. Mi Na, az? valami furcsa képet vágott. Igen, mert szerintem lenyelte. Ő neki még furcsa, hogy szilárdat nyel. Vagy hát nem teljesen földékot. Lúzika? Lúzika? Ezt megeszed, még van fél kanállal. Vagy már csak negyed kanállal. De ügyes. Nagyon finom. Vagyok én. Nagyon finom. Lúzika Réta vagyok én. Jaj, de Nézzük ügyes. neki azért. Ízlik nekem, nem enném meg. Hisztizne, üvöltene, ha nem tetszene neki, tudod jól. Valami nem tetszik, akkor azért ezt kinyilvánítja rendesen. Nézzen, megette. Csaj? De ügyes vagy. Kicsit a kezemen. Lenyelogadod? Tök ügyes vagy. Hopp.
Na? Jó van, hát nem csak a Luzikának kell majd előke, hanem nekem is. Vagy maradnak a otthoni pólók. Ezt a folytatkat. Na? Kezded rendesen almás lett. Jaj, te ügyes volt. Most már szerinted akkor minden nap adjunk neki? Adjunk. Meg szép vannak szép a krumplival. Krumpli lépa alma ebben a hónapban mehet. Igen, azt mondom, Bettina, hogy a krumpli levét ne öntsük ki. Szóval, hogy olyan kicsi krumplival, olyan kicsi vízbe főzzük, hogy abba össze is törjük a krumplit. Hogy maradjanak benne az anyagok, a rostok, minden izé. Jó. És akkor ott van ilyen izé, az a kis, van pont, amiben a lemmagot tartom. A dobozka. És akkor abba beleteszem. Másik napig semmi. Nem mikroz neki. Nem lesz. Nem mikroz neki, ez nem jó. A mikroz kigyilkolja a tápanyagot. Hová? Ja, ment a felvétel. Ja? Na mindegy, akkor ennyi volt, akkor állítom. Nézd meg! Látom. Hú, de nyújtózkodik ezt. Jó van! Most az anya kinyalta. Ami ott volt. Alma volt benne. Nanóka megvette. Luzika? Luzi? Ja, hát ez most a világ csodája. Ez sokkal érdekesebb. Olyan gyönyörű. Én meg vagyok az apa. Én készítem a felvételt. Vannak ilyen kis almok. Na jó van. Na, á. Akkor köszönjük a vacsorát. Viszontlátásra. Csapó. Leállít.